Mozógépet az ne csinálj! Nem mozogjon az a kép! Nézd már! Ne térd a kamera előtt! Figyelj, hogy így le van térve. Zsáner! Sakrum! Ó, vágj, Mit csináltad? Azt vágható, tudod, egymásra lehet vágni két képet. Mit csinálsz? Megkérdezhetem? Megmondom, mit csináltok, hogy a fényképezőgépeik egymásra meg rám felváltott atyát. Ezt csináljátok még mindig. És így miért csináljátok ezt? És miért nem csináljátok meg? Fogd egy kicsit te is, hogyha szeretnéd. Ja, ez ressz van, bazd. Mert vesz mindent. Ez is. Akkor most csináljunk zsák. Zsák? Na, állj, te vagy izé. Ki? Orfeusz, te meg Ábrahám. Álljatok oda. Orfeusz meg Ábrahám. Az hanyadik bibliai Izsák és Euridiké. Izsák és Euridiké. Mibe, hol? Ki írta ezt? Ma írták? Bazd meg. Írta Beranándor. Izsák és Euridiké. Azért ezt te is mondjál már valamit, ez fontos. Tudják, mit mondja? Tudják az alapokat a diákok, majd egy 20 év múlva. Te jó Isten, mit csinálok én? Azt kérdezd meg, hogy mennyi az idő. Mennyi az idő? Fél itt múlt 7 perccel. Figyelj, 1 perc múlva megkérdezem, hogy mennyi az idő, és ha nem ugyanennyi lesz, akkor hazudtál. Jó. Most megállítottam, ez nagyon szép volt. Visszahallgatjuk, jó? Nincs, akkor nem tudjuk összevágni egy videóval. Te! Ezt az hihetetlen lenne most kihagyni, mert holnap már nem fog tetszeni. Ez az ötlet. Most mi van? És most az egyszer hagytam ott. Te ne vegyél, mert nyakszítem boxol. Minden esetre azért itt visszahallgatjuk. Hogy mi? De nem tudjuk összevágni. Hát majd össze... Nincsen kanonos? Kanonikus izér? Nincsen? Most sajnos ez ilyen kamerába vágás lesz. Nincsen ilyen kanonos izéd? Boldi. Boldi, nincs kanonos... Boldi, ne vegyél. Mit szeretnél? Nincs kanonos átalakítótok? Most már milyen megint tengelyugrás ez, gyerek. Nincs kanonos fénygépezőgép. Bedobod a kanonba, meg bedugod a gépbe, és a film rajta lesz a gépen. Minden lesz. Most meg kell hallnom tényleg? Ez az a 15 másodperc. Aha. És utána kell ló. nem tengelyüles lesz, hanem Matrix. Térbe lehet rakni, mert olyan közel álltok egymáshoz. Én leszek... Mindenhová utána jöttök. Miért van ez? Én miért nem tudom összefilmezni? Miért mindig én vagyok a film? Lemerül, ennyi. Te, ez YouTube. Én nem szereplő akarok lenni, hanem Isten. Te ez az Isten. Itten. Hol? És akkor már fölébredek. Ne vizelj le. Az interneten. Az interneten. Ezzel kéne vágni. YouTube, Beranándor, az Isten.
Nem, csak ennyi. Az Isten. Jaj, Istenem. Mi van? Mondjad. Ez még mindig nem... Nincs kanonos átalakított volt? Jaj, majd átalakítjuk. Mivé? Van, vagy nincs? Ott van egy. Nézd. Beállítom egy kanonos átalakítót. De olyan van? Na hát akkor meg mi a probléma? Akkor vágjuk össze. Na vágjuk össze. Jaj, Isten. Na várj, de ez jobb minőségű felvétel lesz. Jó. Ha valami fontosat akarsz közölni az utókorral. Akkor azt most tudd meg. Figyelj. Összevágások az a lényeg, hogy mind a kettőt belevágjuk. Mert lehet minden. Vidi, nem? De elég szar minőségű lett. Nem baj, te hülye. Nem vagyok hülye. Nem vagy hülye. Nem azért mondom, hogy hülye, mert az vagy. Nem vagy az.